Sziasztok, kedves nézők, ez egy olyan végigjátszás, amit már vagy 6 órája terveztem, hogy megcsinálok, de hát mivel van egy bizonyos zavaró tényező, aki egész nap itt ült bent a szobában is tévézett, nem éreztem magamat eléggé motiváltnak ahhoz, hogy nekiválsak, de most nekiváltott, és a Mega Man 6-ot fogom végigjátszani vendégszereplőmmel. Sziasztok, Raszti87 vagyok, Pillanat. és ma délelőtt kipróbáltam a Mega Man 6-ot, és a Windman pályán elértem a boss fightig, ami az én részemről az a nagy teljesítmény. És lehakítottam egy picit elt, mert megint elfelejtettem a hangerejét beállítani. Na, kezdjük. 93-as játék, és ezt a Nintendo adta ki Amerikában, tehát nem a Capcom, ami az előző 5 részt. A 2000XX. Évben az első éves robotbajnokság meg volt tartva. Hát ahhoz képest nem mindegy szó, nem menjünk bele. A 8 legerősebb robottal a világon, de Mr. X, a bajnokság szponzora átvette a robotok felett az irányítást és elkezdte elfoglalni a világot. Mr. X, miért? Itt az idő, hogy elmondjam neked az igazságot. Azt a vesztes Dr. White manipuláltam a kezdetektől, és többé már nincs szükségem a segítségére. Próbálj meg engem megállítani. Megállítunk, kövess rá! Kb. Ennyi a történet. És most beállítom a save state-et, mert van egy, amit az angol végigjátszáshoz használok. Pont. Kezdjük kis Frame pályájával. És most van normális innivalóm el. Yeah. Itt az Ice Tail mellettem, kibontatlan üveg. Na, kezdjük. Igen, és akkor most kezdünk az elhallgatásos fázisba menni. Mert miért gondolod ezt? Túlságosan elkezdek a játékra koncentrálni, akkor tudod mi lesz. Akkor mi elkezdesz szitkozódni, vagy? Nem, akkor elkezdek semennyit se beszélni. Oha. Nézzük csak. 93-ban jön, még Észak-Amerikában. És a Capcom adta ki, vagyis a Nintendo adta ki a Capcom helyett. Jó, tudom, valami variátot. Itt van egy PlayStation-re 99. december 9-én. Mobiltelefonra 2007. október 1-én. Hát azt mondja, hogy elfogadta, teszem magamat én is. Ezt Jó. már előbb megtettem. Nem megyünk, ugrunk. Látjuk a pálya felén. Oh, jó vicc. Egyébként nézem a borítóját, egész pofás kis borítója. És a zene is jó itt. Vajon honnan ismerős? Nem nyilatkozom. Egyébként nem vallom honnan ismerős, de mindegy. Annyit mondok, hogy Flaming World. Ja, akkor már tudom, mi szól. Na, mindjárt itt vagyunk a végén. Hűha. Na, gyerünk, lőj! Úgy. És itt is vagyunk a pálya végén. Ki fogok kapni? Biztos. Nézzük meg, hogy itt a meneket. Milyen sorrendbe kell? Nem is azt hiszem, hogy ő hogy nevezett. Ilyen, hogy ő Dr. Ravasz, az a Dr. Wile-nek a fordítása. Megint Google fordító? Nem csak kipróbáltam megint, hogy mit fog kidobni rá. Jaj, ezt a hülyeséget utálom, amikor ezt a tüzes hülyeséget csinálja. Azt ott nem szeressük. Ha, de azért legyőztem. Yes! Yes! Na, ez itt az alul tényezőnk. Na, akkor egy pálya kész. A tévében énekelnek? Vagy ez micsoda?
Igen, tévében énekelnek. Film Plus. Következik Blizzardban. És megint direkt mondtam így. Blizzardmon. És de nem az a Blizzard, aki csinálta a Warcraftot, ugye? Nem. Szántosan kiejtve. Nem. Amúgy ennek a játéknak vagy ennek a pályának a grafikáját felhasználták ahhoz játék. Szóról szóra. Ahhoz játéknál szerinted ez meglepő, hát De tényleg Panda World használta fel ezt a pályagrafikát. azt hittem a Panda Prince. Az Donkey Kong, tudod? Igen, az egyszerűen Donkey Kong kopja, még a banánszedés is, pedig a Panda, meg a banán az is mondja eléggé. Egyrészt Kínában nincs is banán. Igen. Fölveszük egy etapot. Én nem tudtam azon a pályán fölvenni az eltonkot, úgyhogy... Én föl tudtam. Martin jobban tud így röhögni. Ó, de a Martin, én meg nem a Martin vagyok, mert nem mondom azt, hogy Michael's brother jósz. De nekem van egy kötő. Nekem még az sincs egyébként. Kilőttem a szemét ennek a polipnak lolra. Megy kis vagyunk a hajón. Nézzük a dobozban, vagy jégkockában, jégkocka. Ebben mi van? Sok minden történt a mélyszén. Kíván segíteni, Na nézd. hogy meggyógyítsam a kis Hát nézzük, igen. mindenki elveszett. Azóta érzem, sokkal jobban De mit kell nézni, ezt nem tudom. és tovább fogunk. Na nézzük, hogy Hogy ezt lesz az hogy csúszkálsz, hogy Nem. Most éppenséggel egy jégkockát fogunk törni, és talán kéne csúszni is ott. azt szóval meg amely már ilyet is tud, ahol Nyelvvel haladok el a befekvésre. Így van. ékkásot csinálni. Biztosan alakul. Van 3 eltankó, El is utáljuk. egyet sem fogok felhasználni, magamat ismerve. Szépen neveletlen vagyok. Orvosom is is, hogy ebben megkért. Micsoda meglepetés. Micsoda meglepetés, bénázok. Ezért 2,5 év múlva Fölmegyünk. Igen, túl hangos a tévé, tudom. házasodunk és boldogan élünk, minden meghalunk. Na még egy polip. Polip volt nincs. Mondja a végére is, nem? Igen. Remélem megszabadulunk. Na. Itt is vagyunk. Ismerem ebbe a Blizzardmanhoz szó szerint. Nem akartad rá, amíg aludtál? Nem emlékszem. Meleg volt! Honnan nézzük. Na és most mi történik? Eddig kemény egy alkalommal tudott eltalálni. 2. Ennyi. Itt van! Mhm. Várjak, amíg szépen elvégzek! És erre pedig azt mondjuk, hogy Kicsit halk volt szerintem. Játszva még egyszer. bocsánat, ez muszáj volt. Játszva még egyszer, mert halk volt. Halk volt, adok rá hangot egy pillanat. Na, Jaj, még egyszer bejöttem erre a pályára. Az nem jó. Gyerekek, elég nem menjetek a continue-ra, mert akkor visszarak arra a pályára, amit az előbb megcsináltatok, és én sikeresen rámentem arra. Úgyhogy most egy összetett Blizzardmont még egyszer. Jaj, de jó. Jaj, mert ma megint rosszul mentették, hogy Nem, hanem véletlenül a continue-ra mentem a stage select helyett. Elég ideg. a jövő. Kemény egy alkalommal talált el. Tudom, hogy még egyszer átgondolom.
2, ennyi. Disney-vel kapcsolatunk van úgy, hogy ilyen. Ezt most fölgyorsítjuk. Mi lesz, ha elefántia állíthatók még oda? Így. Ennek lehet Frontman. Ők is magyaros angollal. És ez a másik pálya, amit grafikailag a Panda 5-től használt abban a játékban. Szóról Milyen játék egyébként ez a Panda World? Pocket Monster, azt gondolom még ismerős. Ő igen. Na, hát annak a későbbi változata mondhatni. És rövidebb, meg egy kicsit nehezebb is. Jaj, turbo! Jaj, meghalt. Na. No de most akkor mi következik? Ilyesnopomba.hu. Nem szignálozunk. Kaptam még egy eltankot, lol, már van 4. Jaj, ezt kiturbozzuk. Jaj, ezt kiturbozzuk. Van egy fönnből. Jó. Ennyi. Checkpoint. Point. Igen. Ezt így úgy, hogy töltött egy videót. A pirata come ending, scotte po y. Parade game ending skill. Az őződbe tudsz kergetni ezzel az angol kiejtéssel. Tudom, azért mondom. Kösz. Boom remix. Boom remix preferidos. Ez nem tudom, ez szerintem rópálos. De az tök jó, hogy nem tudok számol, de mindegy, szóval. Van itt hal? Nincsen ott hal. De ott van egy hal. De már nincsen hal, mert a hal meghalt. Na, ezek az alliterációk. Megszólít. Nézzük, azt mondja, hogy Tekken 2 Team Fortress bemutató. Micsoda. Te most konkrétan mit nézel? Neked ajánlottat nézem, tehát ami ő Recommended for you. Recommended for you, igen, ami ugye régen az volt az angol neve, most már egy magyarosítva az a neve. Nálam nem. Na. Itt is vagyunk Frontmannál, jéj! Aztán egy Tekken 2 Insane videót azért mert megnéztem a kísértékokból a Mumimészt. Jaj, mutatom a Mumimézet. Nem tudom, Aztán nem nagyon. Sajnos az interjú nem volt valami bőbeszédű. hát így föltettünk egy csomó kérdést, de nem tudom. Talán nagyon. igen, Nem, mégse. Aztán a FedEx-től a Kasztabé vagy Kesztőbé, nem tudom, hogy kell kiejteni című számot azért ajánlom, hogy megnézted, hogy szerintem telefonos játékok eleményedel. Aztán a Manchester United Online Hacks videót azért ajánlja, mert megnéztem a mesterséges hibakészítése című videót régen. Kész a harmadik pálya, és hangos a tévé már megint. Tehát egész nap megy a tévé itt sajnos. Nézzük, vannak itt kiemelt videók is, tehát hogy valami biciklis ütközés, valami Mark Cavendish, azt hiszem talán így kell kiejteni, nem vagyok benne biztos. De most Tomahawk merre megyünk, negyedik pálya. Ja, úgy van ilyen is. Tom Cruise Think about Twilight, ami a tököm ez, aztán a következő Annoying Orange-től a Grand Pokémon.
De azt nézed? Nem nézem, mert nem értem. És köszönöm. Én meg azért, mert nem érdekel, lol. Különösképp azt, hogy boldogják a rögtön. Nem csak ezek vannak a kiemelt videók, hogy nekem a főoldalon. Valamelyik idegen nyelvű Harry Potter paródia, mert megnézted a Dementor támadás című Harry Potter paródiát. Hálásak vagyok, hogy boldog teszel. Érted? No. A finom édes. Áldott legyen az Úr. Na, Ez lesz a téma? Kiemelt videó? de hát nem, lehet más is egy téma. Még egy erszakot kaptam ehhez, hihetetlen. Már van 5, Ebbe hányat enged fölvenni? 9-et. Kössök a negyedik pályán. Ez nem én voltam. Nem Martin volt. Ő befögött mindig. Hát én sem befőttem. De csak nem a felvételben. Hanem, Hát az elején, amikor... ja igen. Így szoktam beköszönni mindig, hogy beleteszünk a mikrofonba, ilyen bunkó paraszt módjára. Így van. De én meg, mint a szellemileg kissé visszamaradott, nekem meg ez elfogadható. Elég azért nem elfogadható egyébként. Remélem, hogy a videó kósi nélkül mit érek én. Hát de ezt hányan nézték meg, a kíváncsi vagyok rá. Mert ugye ez általában vizsgai időszakokban megszokott nőni a nézések. 41.200. Miért segítettél? Jéj, kiturboztam a gépet. Na és itt először föl fogom menni, és nem le. Mert fölveszünk valamit, ami rejtett. Jaj, de jó. Látunk a povra. Jéj, power meg a menni. Na. Ki kell állni itt a platform legszélére. És chat, és headshot. Nem mondja be ezen a vég. Itt van Protoman. Én is az vagy. Megint Pokémon? Háj. Adott egy itemet. Adott az Energy Balance-et. Ez arra jó, hogy a legkevesebb energiával rendelkező fegyveredet automatikusan föltölti anélkül, hogy váltanál rá. Az jó. Ez arra jó. És akkor most vissza kell menni. Egyébként ezt a Protoment nem értem. Egyszer így verekedni kell vele, egyszer csak ad egy ilyen cuccot. Egyszer egy sarkány, egyszer egy királylány. Megint van egy Annoying Orange olyan éppen nézett videó, valami rejtés vendég, az a címe, tehát ő Most West. Mit vártál, YouTube partner? Ők mindent megtehetnek. Hát igen. Sajnos. Tegyük hozzá. Egy misztő, nem tudom, hogy kérni, de esküszöm nem tudom, hogy ezeket kérni. De szerintem nem is fogunk tudni. Na, sima fegyverrel megpróbálom legyőzni, hát ha sikerül. Tomahawk ment. De erről miért jut nekem eszembe a Rolling Pitbull Mongol című száma? Hey, Nori! Jótól kérdezed. Őt tényleg nem vágod? No. Jól, miért nem ugrott? Könyörgöm. Volt billentyűzet, már kezd tökre menni. Ohó, epic. Epic küzdelem van kemény. Egy Jó, de most csípőnyelnyel. nekem nehogy azt mondta, hogy nem lesz annyi, hogy ne tudnám menni egy időt. Kicsit beakadt a hangod, de egy csípnyi energiával legyőztem. Ja, bocsánat, kicsit betezek azt a zenet, nem igen bőrül. Telefos? Jó. És hát attól függ, hogy melyik. Mert van a Telekom, az ott lenni. Most jelen pillanatban a Magyar Telekom. Hogyha T-kom lenne, akkor T-fos mondtam volna, tehát Telenor. Ja, nem ez vezetőkes.
ADS-re. Akkor most jön Yamato Man. A szép dokumentemet látom. Mit is mondtam már róla? Mágiumban neked nem kell. Emlékező képesség rúz. Nekem igen, szóval most így azért van nyári szünet, hogy kipihenni magamat, mert így annyit kellett tanulni. Én is nagyon megerőltettem magam az 5,26-os korrigált credit indexért. Nem rá gondoltam magamról, szóval. És Azért mondom. lehetek annyira önző. Na, akkor itt lemegyünk. Hőszúz energiát. Na. Jön egy miniboss. Miniboss vagyis megint Protoman? No. Az éppen. Ja nem, mert akkor elkezdünk volna megint síkolni. Ez kicsit hamis Tehát volt. ez... Tessék? Ez kicsit hamis volt. Mert nem tudom a dallamát azok. Az a gáz, hogy én se. Akkor meg mi van? Akkor nem kell beszólni, ez van. Na, nézzük meg, mi van itt a fiókon. Aztán mosógép meg a jó találás. Bejár. Telefonpapír. Jó van. Reklám. Milyen reklám? Hát ez megy a tévében, reklám. Azon állandóan reklám. Na nézzük, hogy gólyabbál, október mi ez? De melyik gólyabbál? Ja, ez már a... De nem ez mi a rintódott. Éve aznap írtam matekból, ez egy 0 pontos Z. Az szép. Itt is vagyok a bossnál. De az ilyen szintű matekhoz igen hülye vagyok, szóval... És majd lő, vagy ugrál, vagy nem tudom mit csinál. Lő, meg ugrál. Akkor eltaláltam nagyjából. Uff, Ennyi volt. ennyi volt. Jó napot! Nevem George Wicker. Tudjuk. Nem nézzük. Jéges tea? Akkor iszok én is. Senyi víz citromos. Csak SBG. Pofátlan reklámnak itt a helye. Akkor mit csinálok? Na menjünk Figyelj. tovább. Na akkor lesz gáz, ha kifogyok a hely alól. De akkor nagyon. Tessék? Na akkor lesz gond, hogyha kifogyok a helyből. Mondjuk 2 giga csak elég lesz. Hát csak elég lesz. Hát akkor nem lehetett azt hallani, hogy szórakoztam itt a Hát nem nagyon. Úgy van, epic fail, epic halál. Túl kicsit ugrottam, gratulálok magamnak. Remélem mindenki röhög. Na, megvárjuk. Így. A Twitch-et vissza. Na, följövünk. Csalunk egy kicsit, ololol. Gyorsabban felérünk.
Nem tudjuk itt valamit csinálni, hát mondjuk esetleg... Robotimos! Na, kezdődik. Ahol mi kezdődik. Random. Csak mondjuk így halna meg a Men, hogy ennyire szar lenni, nem? Pedig tehettek volna PC-m szemfültekből, mert a 93-as ugye. De nem tettek, mert tudták, hogy szarul a minősége. Így van. Itt egy 8 kilobites volt kb. Vagy 16 bit, nem tudom hirtelen. Ez 8, azt hiszem. Tehát az igen szar. Ott van még egy eltank, jó van, De szívesen. most ott értük bele az Action 52-től, mondja, make it selection, no! Meg beleraktak az It Takes Two-ból egy részletet. Ja, az intro zenére gondolsz, hogy... Igen. Ez tök progi egyébként. Úgy... Meg a Csitamenbe Meg a az Ninja nem is Assault. párhus, hanem az úgy van, mint egy galamb esküszöm. Meg a Ninja Assault-ból is van a há. Igen. Itt aki szórni akarna menni, de igen, körülbelül. Ez is egy szép magyartalan mondat volt tőlem, de hát ez beleférülő. Az a vissza megvan 5 basszamot, hogy Pécsről fölmész Pestre, hogy hány órát érsz föl kocsival meg Intercity-vel. Na. Halljuk. Ezt kiszámoltuk az meg a 5-ös videót azért, ezt valaki megnézi, az már tudni fogja, hogy mennyit ér föl. Ha ez ott kocsival Pestre, hogyha betartja a kereszt. De ha nem tartja be a kereszt, akkor előtt ér vissza, de De kisebb pénztárcával. hát jóval kisebb elég. Na, az bővélek már le. Ah. Hát az, úgy még nem. Ez tök szemét, hát belém jön. Tudod miért? Ne Hát csodassék egy- neki? Oh, Tudod, mi zavar live-ban engem állandóan? Ö, Valaki mindig belekérdezi, mikor lesz már vége? Most, hogy most vagy azért mondja, mert hogy annyira szar, de akkor mondja meg, hogy szar. Vagy azért, mert tényleg érdekli, mikor lesz vége, mert akkor megy fürödni. De akkor menjen el fürödni, vagy egyen, aztán jöjjön vissza, hallgassa tovább a live-ot, úgyis, mert most... De nem? Folytasd össze a gondolatmenetet, mert ez érdekel. Közben egy energiával legyőztem Nightman. Na, gratulálok hozzá. Pedig, hát jó már, amire ez a felvétel kikerül, rég túl leszünk azon a live-on, de a terveink szerint most vazalra befejezzük a Super Mario Challenge-et. Ami rohadtul nehéz egyébként. És ez el fog tartani egy éjjel 2-3-ig, úgyhogy... Tehát ezt senki nem mondja, hogy itt tudom én azért, mert üző van, hogy nem fogok venni, hogy az erős meg a fürdés, mert megfürdik. Megpróbál, aztán még akkor fog egy live tartani, de akkor már minden bizonyal képpel. Akkor mondd neki, hogy egyen. Az arnak mindenképp, mert ugye az adás 3-4 abból fog állni, hogy ennyi fog is. És a Mario azért le fog zírve, én még azért mondom, hogy fél komás egy óra van, mikor múltkor is bejelentettem, 1 órakor, hogy híreket mondunk, de ez több poénból. Így, meg itt belassulva, így elmondtam, hogy hát jövő héten akkor ez az lesz, hogy folytassuk a hét. Mondtam Bazarnak 3-4, nem szóval fél 3-kor én így hagyjuk abba, mert sokat fáradt. De nézték ketten az adást körülbelül. Ki? Fogalmam nincs már, de Éjjel, úgy van. egy fél 3-ig ment, igen. Szép. Most nem fogom addig menni, én éjfélkor 1 órakor azt mondom, hogy
Akkor ha befejezzük volna. Na, itt menjünk biztosra. Két világos szerintem már megcsinál, csak megcsinálom. Áú. Kifáj. Rámugrott valami. Jéj, energia. No. Hát én már az ezt jobban fájfúlni. Igen, 120 kilót emeljen el. Ó, Na, mit kapok? és Sebestyén Balázs mit mondana erre? A zsitbüfő megnyitotta adását. Tudjátok, a Z pluszos az interneten fennkeringő videókon. Van ez, ilyen adáson kívül ilyen próbafelvételek kikerültek a stúdióból, ahol hát Balázs eléggé elítélhető módon viselkedett. Egyébként a múltkori készátfelés show-ból néztem egy felvételt, és azon is ugyanezek a személyiségi jegyek látszanak. Tehát köszönöm az egyik haverjának, szabad vazni meg, tehát ugyanezzel az egyszerű kis utcai stílussal. Szóval tehát sokat nem változott, csak maximum bizonyos szempontból megkülönbözött. Erre van igény, tudod? Tudom én, hát ezt ő is tudja nagyon, hogy erre van igény mai világban, és ezért csinálja. Szóval ezért én nem ítélem el, mert sajnos erre van igény, és ezt nagyon jól tudja, hogyha meg akar élni, akkor így kell csinálni. Közben majd tudunk Kentaur mennél. Haha. Olyan bükkönt úrnál. Headshot. Jaj, belém rohant. Fél paci testével. Jaj, megfagyasztott. Nyírt ki a Kentaurt. És a görög mitológia után menjünk tovább a római mitológiába. Na jó. Ups, kicsit későn ugrottam. Hopp, meghalt. Viszlát. Ennyi volt. Ennyi. Szép. Most a windben. Mit próbáltam? Ó, a windben igen, amiben a boss fight-ig értettem, csak egy lövésnyi energia maradt, tehát utána ő egyet belém és megdőlök, úgyhogy én meghaltam. Gratulálok. Ezért gratulálni kell, akkor köszönöm, meg, Legalább megpróbáltad azért. meg persze. Na, Szélember. amúgy hol tartunk időben? Elvárják, most konferenciát nézem még. Igen. Konferenciávás tart 33 perc, 24-25. Akkor úgy fél órája megy a videó kb. 32 perc, stb. Az jó. Igen, hogy ezen a Windman pályán majd lesznek ilyen propellerek, amiket lehet repülni, meg tüskék a levegőbe. Így van. Egy Pandomaci, azt hiszem ezen a pályán van. De ezen a pályán van. És itt el akartam csütni, hogy Vajzul, ne bánd a Pandát, meg védett állat, és a WWF-nek a logójában is benne van, és megvernek, és a Greenpeace-esek megvernek. Azt a tényleg számít, hogy ezek robotpandák? De őket az nem érdekli a robot panda, az a lényeg, hogy panda. Zseniális. Hát ezzel azt sugalhatod a fiataloknak, ami persze nem igaz, és nehogy valaki erre gondoljon, hogy mi bántalmaznak ők a pandákat, sőt ellenkezőleg. Bár azt nem mondjuk, hogy simogassad meg a pandákat, mert azért a panda ragadó, mert nem ragadózó, de azért vadállat is, azért ha valakinek uracsap, akkor annak az megérzi, na, ezt finoman fogalmazva. Tekkenben van egy panda karakter. Csak úgy elárulom. Ja, szóval a Tekkenben is van. Tehát akkor a Tekken készítőt is, ő a állatfélőt cseszegetik, vagy? No.
Nem, hát akkor végül is ez... Hát ha a gyerek tudja, tehát, hogy ez nem valódi, akkor nincs baj. Ha azt hiszi, hogy valódi, akkor már baj van. Akkor a szülőnek el kell magyarázni, hogy ez nem valódi, hanem egy játék. Érdekes ez a téma, mit nem mondjak. És ezért kell ezekre a játékokra már manapság írni, hogy 3 éven felülieknek, vagy 12 éven felülieknek, hogy megértsék. Ez bizony egy robot panda is, nem valódi panda. A valódi panda vagy ez nem lát semmilyen embert, lepülvényevő. Kéne egy új kategória. Vizornak nem ajánlott V- kategóriával. Mármint nem ajánlott. Hát nekem a játék V-. Ez lenne a jele. Ja, amúgy nekem majdnem tele energiacsíkom volt, amíg egyszer rá nem ugrott. Ez szép. De én akkor mentem először azon a pályán, de most jó, te most azt mondod, hogy 3-szor mentél, de az nem jelenti azt, hogy régebben nem próbáltad. Most így, most olyan kínos ez a csőn nekem. Na, legyőztem. Erre iszunk energiaitalt. Ja, már is győztem. Mi ez? What Sunrise? Limitált kiadás, Rádió 1. 100 forint volt a spárba. Igen, reklámozok. Ugyan, mert letörlik a videódat. Töröljék! Leszorom. Úgy videózok, ahogy én akarok. Ennyi, ebbe senki ne szóljon bele. Én sem szólok bele mások dolgába. De a Youtube-on veszik a legszigorúbban ezt a copyright-os hülyeséget egyébként. Azért már azt mondtam, hogy What Sunrise meg spár. Na ne hűíts. Nem, csak így ez így teljesen másképp, más aspektusból, hogy most így felkerültek ezek a szerzőjogos dolgok, hogy Ez például már... Daily Motion leszek szólják. Most már itt vagyunk Mr. X kastélyában, az első kastélyban. És ennek elfogadható zenéje a túl magas hangokat leszámítva. És ebben túl sok a széndioxid. Így van. Érdekes, Megint 5 percenként böfölni fogsz. érdekes, hogy az Ice Teától meg nem böfögtem. Tehát... Pedig abból megittam 3 decit. Na mindegy. Na jó, én azzal a szar ellenfélre nem fogok szarakodni, úgyhogy kilövöm a képét egy tomahawkkal. Haha, telibe! Na. Most föl kell repülni oda. Aha, szóval megölni ilyet is tud. Yes. Haha, nem talált. Na és akkor most ki kéne használnom azt a rövidítést. Na gyerekek, készüljetek föl kurva sok bénázásra. Úgyis sokan ezért nézik, biztos. Na gyerekek. Látjátok ott, hogy van az az ablak, ami be van töredezve. Azt be tudjuk törni. De nem így. És nem is így. Így. Haha, ez gyorsan meg volt. Így most beülsz az ablakon, vagy? Mondhatjuk úgy is. És ezáltal a pálya hány százalékát vágtad? Hát levágtunk ugye a 3/4-ét szerintem. Szóval megérte. Hoppá, kaptam 4 életet, 4 extra life. Itt is vagyok az első bossnál, ami 2 ilyen lövőszar sínen. És vajon headshot lesz, vagy nem? Kiderül a következő részből. Ja, meg már ez a következő részben megy? Nem hiszem, ezt csak így mondom. Bárki tudja, ezt én elképzelhetőnek tartom, hogy itt fogod majd elvárni. Na, elkezdtem bénázni. Gyerekek! Ezt nem szabad. Na gyere ide! Tancba. Így. És
Azért sem használok el tankot. Na, második pálya. Epic dallam. A Megabuster maximum. Fogjuk rá. Nem tudom, hogy valamilyen elálmosodtam. No, olyan unalmas ez a végigjátszás, azért. Nem hiszem egyébként. Talán azért mert délután van. Nem csak azért, mert korán keltem. Miattam sajnos. Nem azért, mert fél napos voltam. Érdekes, pont egy amerikai ismerősöm is írt végigjátszás előtt, hogy ő is fél 6-kor kelt. Véletlen? Mindegy. Átugorjuk. Mindegy. Kihagyjuk. Na, azért így nem esünk be. Az epic fail itt is meg volt. Úgy. Na, akkor itt direkt fegyvert váltok, mert túl sokat van túl magasan. És kezdődik. Vagyis mi kezdődik? Az epic fail, ez ellen a boss ellen. Oké. Annyira epic fail, hogy legyőztem. Váratlanul jó megy, hihetetlen. Harmadik pálya. Na mennyire tankon van? 9, úgyhogy most nem is veszem fel a 10-et, mert hát minek? 9-et írk így is. Na, még egy. Na, mert tovább. Látjátok, felém szöntük el ott az eltank, de nem veszem föl. Mert isápor és hamu vagy muk. Halotti beszéd idézett, jaj de jó. És kiuralom. Így van. Na, ez még túl alacsony. Na, akkor nem megyünk alul, mert ott ugyanaz van, mint itt fönt. Kilőjük a növőszarokat. Azt is úgy. Nice, váltani kell egyet, repülni kell.
A közben hol tartasz a pályán? A végén. Újra, mindjárt jön a leszementi az öldözés. Melyik ebben a fél is ez? Aha. Így van. Egyiket ki kell ülnünk. Mondjuk örülnék, hogy nem ugrálnék fölöslegesen. Jaj, miért nem ugrottam ott? Ej. Így. És megint megúsztam. Haha. Na még 5 pálya, aztán vége. Hát nem tudok most már mit mondani, ez a problémám, de majd kitalálom. Kezdj el olvasni valamit. Mit olvassak? Hát. Mit tudom én, bármit. Jó, itt van a Sony Ericsson PC Suite, telefon, kameraalbum. Na jó, van is egy ötletem, hogy miről beszélj. Miről? Magyar YouTube-os társaságról. Melyik részéről? Bármelyikről. Bárkiről, tényleg. Azt mondom, hogy van ez a troll, nem troll, hát az az igazság, hogy ezeket egyrészt nem kell komolyan venni, mert azért csinálják ezeket a hülyeségeket, hogy ugye itt titeket fölhúzzanak. Ugye Mármint sikerül is. őket, mert engem ugyan nem. Őket igen, de engem se egyébként, de kerüljük őket messziről, akkor lényegében előbb megunják, csak ugye kapnak mindig egyfajta tápolajt, ami aztán így megkezdhetnek. És ők kapnak egy talajt, amiből táplálkozhatnak, és ezáltal adjátok alájuk a dolgot, amit ugye nem kéne. Tehát ezzel ez is a baj, tehát hogy még nem elég éretten fognak bizonyos dolgokat bizonyos emberek, és ezeket ugye kihasználják. Tehát, hogy jönnek ezek a 70 évfél elemzős videóról, azért csinálja, hogy legyen róla szó, hogy a hülye haverjainak tudja mutogatni például a iskolában, vagy így. Vagyis így nőtt baj, csinált a gyerek egy videót, aztán közben azon röhögnek, hogy ő hogyan Zogelante elemzi ki a gyerek, tehát ami nem is biztos, hogy jobb, mint az eredeti videó, amit kielemeznek. Ez egy-két esetben előfordult például. Ennyi? Na még melyik részéről beszéljük? Tehát ez a ő... Bármi, Mert mondom. van az a része, akik így random kommentelják, szar, fos, úgy, tehát így megalapozás nélkül kommentelnek. Persze nem azt mondom, hogy nem szabad kommentálni, csak azt is észre, ugye, tehát hogy tehát ugye, ha valamiről véleményt formálsz, akkor azt meg kell alapozni. Alá kell az állításodat támasztani, hogy miért mondod erre, hogy szar, esetleg, hogyha ha látod, hogy a készítő tényleg akar javulni, meg javítani, akkor adsz építőjelegű kritikát, nem az, hogy beírsz egy random kommentet, hogy szar, aztán azzal te elintézted a dolgokat. Valami egyszer már arra veszed a fáradtságot, hogy írsz véleményt, akkor ne csak 4 karakterbe fejtsed ki, hanem bővebben és ennél sokkal részletesebben, mint hogy leírod azt, hogy szar 75-ször. Azba, hát itt fog Epic félezni a pálya végén? Na nem, ezt nem engedjük meg. Tényleg az se, hogyha leessünk, tényleg az se, hogy... Oké. Ez egy háború, kérem szépen. De örüljetek, van fél. Na. Oké. Én ezt meguntom. Na ne. Persze, kihagyom azt a... Jó, oké, kilőm azt az ágyút. Örülnék, hogyha ki tudnám lőni, de mindegy. Ennyi. Egy energiával.
Na, legyőzöm a boss egy energiával. Hát, nehéz lesz. Fogadunk? Ne fogadjak, mert úgyis elvesztem. De nagyon el fogod veszteni. Ritmusérzék, fiaim, ritmusérzék, az kell ide. Ennyi. Egy energiával. My shameful word domination has failed, itt megállunk. A failed az E-vel van, de itt úgy van írva, hogy failed. Tehát benne hagytak egy elírást. A világuralmi terveimnek annyi. De még mindig van elég erőm, hogy elpusztítsalak, és kiderül, hogy Mr. X Dr. Wily-val egyenlő. És erre újfent iszunk. Ilyen Izrael. Nem én mondtam, tévében mondják. Szóval... Ja, mondta, hogy a miniszterelnökük mondta, hogy megveszik Magyarországot. Mindegy. Lőjük. Ennek a felső következő régiói. A szomszédok fókusza. A szomszédok nem. Nem a itt úgy zajlanak a dolgok. Bónuszok vannak. Hát azért ilyen politikában nem akarok egyébként belemenni, És szóval... csak ezt hallottam valahol. Elsünk. Tiltja a vallásom, nekem is tiltja a vallásom, hogy AVGN-t nézek. Meg jóformán minden bemutatót. Mindegy. Hol is vagyunk? Úgy van, epic fail. 4 képernyő szabadesés után megdöglök. Jó van, akkor 1. Ott meg azért ástam a tüskékre. 2. 3. De itt már lettünk volna. Ez kell. Na gyerekek, készítek újabb adag epic failre, mert tudja, hogy megdöglök itt a tüskéken. Ha, nem, csoda. Na majd itt. Gondoltam. És nem jó. Haha. Csak megvan. Így. Hol is vagyunk? Mindjárt a pálya végén, jaj de jó. Sőt, már ott is vagyunk? Akkor jó, pálya végén vagy. Hol tartunk, úgy 56-57 perc? Várjál, mindjárt nézem egy pillanat. 54. Azért némi tempót mutatott. A hülye poszt utálom, hogy folyton köpköd. Mellé lövök. Ajjajajajaj. Mi? Nem találtam el. Ej. Vége. Na. És csak azért sem használok el tankot.
túl mély dallam volt, véleményem szerint. Hát lehetséges. Na, Sőt. ott egy eltag, de minek vegyem föl, ha már van 9? Többet nem tudsz, akkor fölösleges. És használják belőle. Jaj, Bár ahogy ismerem a te játékstílusodat, szerintem nincs rá szükség, úgyhogy... de hogy nem lesz majd szükség rá, mind a 9-re. Még pedig hol. És ahol ezért mondtam ironikusan. Ja, ért. Nem figyeltem, bocsánat. Aj, belélődtem. Úgy. Nem fogok én itt platformozni, ha. Ne röhögtess, inkább levágjuk meg itt a pályát. Na, ugrunk, és... Itt is vagyunk már megint a pálya végén, majdnem, ha jól tudom. Igen, itt is vagyunk a pálya végén, jaj de jó. És mi fog bekövetkezni? Apokalipszis? Mi fog itt következni, nem tudom melyik boss ez. Ja, ez a... Na itt csak azért is fegyvert fogok használni, nem érdekel. I don't give a fuck. De nem ez kell ide, hanem... Yamato kell ide. Találom ezt a boss, szóval ezt így fogom legyőzni, akárki akármit mond. Leszarom. Övé az arcade, de soha sincs gond belőle egy találattal, ennyi. No, szép. Na akkor jön a harmadik pálya. És mi van? 2. Ezzel együtt. Igen. Jana, miért nem Jani Ice-T? Ezen gondolkodom, miért nem Jani? Önnepik lenne, kérek egy Jani Ice-T. Amúgy az SVG-s az mindig finomabb volt, szóval... És harmad annyiba kerül, nem 280, hanem 93 forint, de tök mindegy. Ezt a fight megcsinálni viszont is lágyját. Hát végül is, akkor ezek szerint az olcsóban jobb, de legtöbb esetben ez fordítva van. Így van. Na. Hát, például internetügyileg is. Tehát, hogy ez a Molnár Papa is azt mondja, hogy dinamikus privát IP cím, a francokat van egy fix IP cím, aztán az privát IP cím. Tehát arról ő nem lehet letölteni Rapidról, meg sehonnan se, bár én ilyen helyekről nem szoktam, tehát Rapidról. Mert ha egy valaki letölt, akkor onnantól kezdve egész nap az összes előfizető nem fog letölteni, aki azon az IP címen van. Na, már vagyok a boss rematch-eknél. Ja. Közben teleszok meg a háttérbe. Nagyon izgalmas. Happy Joe. Press Sam wins. Korbon acélpenge, ja Istenem. Persze, azt se tudják mi az, hogy karbon. Na még egy lövés, aztán... Fantasztikus ajánlat. Nagyon. Jaj, csak 7000 forint. És ez meg nem lőttem. Na, mi kell neked? Neked kell a Yamato. Ups, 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 ups. Hoppá, hoppá, hoppácska. Következőt. Elég egy gyorsul meg.
Igen, meg kihasználom a gyenge pontokat. Úgy, mint általában az összes rematchnél. Ja, Istenem, 7000 forint. Na, neked kell ez. Sagittarius, meg fogsz halni. Hoppá, latin nevet használok. Na jó van. Honnan jött ez? Nem tudom. Következőt. Na, akkor Vincemannek kell a Flash. Következőt. Az olyan, mint a Dr. kérem a következőt. Kérem a következőt. Kivizsgálásra, Dr. Weizorral. De ez a kivizsgálás ilyen, hogy is mondja, elég érdekes. Így van. Megnézzük a gyenge pontjait, ezt utána elpusztítjuk. Analizálok. Haha, majdnem legyőzöm. Ez a páciens is kivégezve. Igen, kérem a következőt. Közben a Bundit a zavaró tényezőként mutogatta a középső ujját, de hát minden hülyeséget szokott csinálni. Na, neked mi is a gyenge pontod? Ja, a Waystorm. Akkor... Én nem vagyok hihetetlen. Hiába mondod. De miért mondja rád, hogy hihetetlen? Nem ő mondja, hanem a tévében mondják, hogy Ja, a hihetetlen. tévében, ja, azt hittem. Hát ő minden hülyeséget szokott mondani, hogy büdöskétől kezdve kisziom az agyvelőd, mint egy kisgyerek, szóval nem túlzott, hogyha azt mondom, hogy egy kisgyerek agyi szintjén áll. És nem túlzok, tényleg. Közben már Blizzardman írtam, megint elévődtem, szó szerint elévődtem. Na, ennyi volt a pálya, mert itt nincsen főellenfél. Na, És jön a Dr. Willy. jön a Dr. Willy. Utolsó pálya, hölgyeim és uraim, meg már 6 végigjátszásban. Erre vártunk. Kivárt, ugye? Mégsem. Kivárt erre. Hát aki megnézte végig a videót. Na, vannak ők páran, tudom, de akkor is. Na. Pedig én semmi különöset nem csinálom. És nem, Hát csak beteg módon végigjátszasz játékokat, Nem de vagyok. egyébként más tényleg. még egyet, hihetetlen. De akkor is nem vagyok népszerű. Pont. Hát ő csak egy bizonyos rétegnél. Azt viszont nem tudjuk fogadni. Ja, hogy itt oda kéne egyből húzni. Aha. Ennek a Willynek most 3 formája van. Érted, hogy megint jönnek ezek a hologramok, és azt elkezdem mondani, hogy jön meg egy projekt, vagy Nem. azt hittem. Majdnem rámugrott. Pedig megtudjon egy projektor, hogyha leveszed a burkolatot és belenyúlsz, Jaj, de ne őket gyere nem ezzel villanyszerű el. csavarhúzóval. Ne gyere ezzel. Megint. De elkülön egy projektor. Főleg, hogyha nem olyan cipőbe mész oda, ami szigetelt, hanem ő ilyen Hanem. papucs. Jó van. Na, tényleg Willyának az utolsó formája. Jaj! Elnök úr, Mr. Boss! Ide teleportál szó szerint fölém.
Ajjaj, nehogy elkezdjek bénázni. Utolsó bossnál. Csúnya lenne. Hát egy találat és vége van. Na, gondoltam. Hoho, nem találom. Hát ezért így el kéne találni. Megint nem jó az ugrás gomb, jaj de jó. Viri vs. Visor. Olyan kinyer. Ő, nem a bénázott. Dehogy. Uff, ennyi. Na látod, Végül mindig itt a tévés azt mondja, hogy úgy van, hogy nekem adott igazat. ennyi volt. Végre vágyi le lett tartóztatva, hurrá! A szüleim egyszer ott hagytak egy benzinkútnál. Csak a városban teszünk egy kört. Elvitték a zsebát. Összesen végre Dr. Vágyi le lett tartóztatva, el lett bíróság elé lett állítva, mondjuk úgy. Börtönre lett ítélve a bűnei miatt. Így Dr. Wiley most csak egy börtöncella felett uralkodik. Végre a világon béke uralkodik. Stáblistát most nem tudjuk olvasni, csak azért sem. Első programból olvastam, most nem. Jó, akkor kihagyjuk a stáblista olvasását. De ti nézzétek meg. És olvassátok fel magatoknak. Hogy gyakoroljátok a japán kiejtést. Nem fogom kimondani. Haha. Tehát várhatjátok, hogy felolvassuk, nem fogjuk. Én nem látom be, ez, hogy látja erről, még azért nem olvassuk. Igen, mert már túl sokat olvastam japán nevet. Addig azért beszélni kéne valamiről, nem? Még pedig miről kéne. Például, hogy ment szerinted ez a végigjátszás? Ez viszonylag gyorsan ment, körülbelül stáblistát levonjuk, úgy hát 60-65 percet. Az jó. Hú, ez a zene honnan ismerős? Nem tudom. De tényleg. Flaming Bird L, az volt megint. De ez megint... Jaj, Az mindegy. volt. Na és akkor kinek mondjuk köszönetet? A vatnak, hogy jó energiaitalt csinált. És jó hangosat bele tudtak bőfögni a felvételbe. Tudod mit? Felolvasom, ami rá van írva. Új íz, új nap, új élmények. Próbálj csak ki. Pörög hajnalig, fotózza magad az új ízzel hódítva Watt Energy Drinkkel napfelkeltében, és nyerj egy 2 személyes utat Japánba a felkelő napországába. www.facebook.com/wattenergy Watt Sunrise Energy Drink, tutti frutti ízű szénsavas energiaital. Magas koffeintartalom 32 mg per 100 ml. Olvassam tovább. Hát, ahogy gondolod. Minőséget megőrző napló évadoboz ajánlja időpontig. Tárolás száraz hűvös helyen. Összetevők, ásványvíz, fruktóz, glükóz szirup, étkezési sav E330, taurin, széndioxid minimum 3 g per liter, a sok. Savanyúságot szabályozó anyag E331, aromák, koffein, színezék E150C, vitaminok, tartósítószer E211, fogyasztás a gyermekeknek, terhes nőknek, szoptató anyáknak, magas vérnyomásban szenvedőknek, szívbetegeknek, koffein érzékeny személyeknek nem ajánlott, alkohollal együtt nem fogyasztható, kb. Ennyi. De általában azzal együtt szokják fogyasztani. Így van. Pedig bezgővel. És még mindig a stáblista megy. Ájjajjaj. És most jön meg csak a speciális, vagy special thanks lista, olyan gondolom most. Külön köszönetet mondanak a... Én külön köszönetet mondok neked, hogy vendégszerepeltél megint. Én meg külön köszönöm neked, hogy itt lehettem, bár annyira nem voltam aktív, mert nem belebólítottam az előbb egy picit. Pedig azt Próbáljuk a ígérted, felvételen.
Pedig azt ígérted az egyben, hogy a 6-ban gyakorabban fogsz megszólalni. Hát de nem jött össze, hát oké. Megpróbáltam, nem sikerült. Sorry. És csoda, hogy viszonylag jó, mert néhány bénázást beszámítva hihetetlen módon. Na, mindjárt jön a stárlista végén. Na, élvezted ezt a játszást? Hát úgy igen, egy hangok alapján. Presented by Capcom, to be continued. Na, akkor ennyi lenne. Köszönöm a figyelmet. Tudós Táskos vagy Tuskikő és Sóskerek. Sziasztok! Sziasztok!